Sziasztok! Én Babett vagyok a fiókból, és illúzióromboló videót készülök elétek tárni. Ugyanis, ahogyan a címben is láthattátok, imádok 4-es listákat csinálni, és nagyon-nagyon nem szeretem a romkomokat. Így aztán úgy gondoltam, hogy ezt a két dolgot most vegyítem, és elétek tárom a szerintem 4 legtoxikusabb kapcsolatot, amit romantikus komédiában eddig volt szerencsém vagy szerencsétlenségem látni. És kicsit rangsorolni is próbáltam őket, hogy melyiket tartom én a legkárosabbnak, de tulajdonképpen aztán rájöttem, hogy szerintem egyformán mindegy, kezdjünk bele. Maradjunk annyiban, hogy rátok bízom, hogy rangsor-e vagy sem. Én úgy gondoltam, hogy 4. helyre berakom a Grease-t. És most, akik az édesanyámat hirtelen felemlegették, gondolkodjanak el egy kicsit a történeten. Ugye bőrkabátos, szerelmes párunk története nem ott kezdődik ám, hogy minden rózsaszín és gyönyörű, és együtt megyünk a bálba, mert milyen jó nekünk együtt. A srác konkrétan észre sem veszi a lányt egészen addig, ameddig a jó kislány át nem változik rossz kislánnyá, úgymond. Tehát föl nem kapja magára a bőrkabit, meg ugye föl nem tupírozza a frizuráját, és természetesen az akkori divatnak megfelelően nem kezd el dohányozni. Tehát gyakorlatilag a teljes személyiségét így dobta el a lány, csak azért, hogy a fiú őt észrevegye, és innentől fogva gyakorlatilag ez egy ilyen fals dolog a számomra, mert a fiú nem a lányt szereti, hanem azt a képet, amit a lány elé rakott, hogy tessék, akkor mostantól majd ez leszek én, és akkor majd szeressél. Tehát azt sajnálom, hogy a Grease ott ér véget, hogy boldogok vagyunk együtt, és nem mutatta meg őket mondjuk a nyári szünet utánra, amikor már a személyiségüket teljesen megismerték, és a srác rájön, hogy a lány mennyire nem ez a rossz kislány, amit előadott neki, hanem egy teljesen másik személyiség, illetve a rossz kislány lepereg a főszereplőnkről, és elkezd rájönni, hogy tulajdonképpen lehet baromi dögös csontra volt a fiatalon, mert aláírom, tényleg egy nagyon jó képű srác volt, és egy szavam nem lehetett azzal kapcsolatban, hogy ugye ő volt a szép fiú a filmben, de ettől függetlenül a személyisége nem lesz más, csak azért, mert most akkor ő szerelmes. Sőt, ha másnak kell lennie, tehát ők az a két ember, akiknek soha nem lenne szabad vegyülniük egymással, és a valóságban nem is szoktak. Úgyhogy én inkább forgattam volna még egy olyan filmet így, és egy nyári szünettel később. Na de ennyit a Grease-ről. Nem taposom tovább nagyon sokat kedvenc klasszikusát. Nyilván a zene jó, a történetnek nem az a legfontosabb lényege, amiről most én beszéltem, de ha jobban belegondoltok, azért mégis ott van az, hogy ha tök más emberré kell változnod ahhoz, hogy szeressenek, akkor inkább ne szeressenek. Tehát ha úgy észre sem vett, ahogy voltál, akkor nincs miről beszélni. 3. helyezettem, a Hogyan veszítsünk el egy pasit 10 nap alatt. És ha meg kell indokolnom, akkor nem láttad a filmet. Tehát önmagában az, hogy mindketten fogadásból kezdenek el a másikkal egyáltalán foglalkozni. Tehát semmiféle közös érdeklődés, semmiféle kölcsönös vonzalom, semmi nincs köztük, csak kötnek egy-egy fogadást egymástól függetlenül, és ugye nyilván a film kedvéért összehozzák ezt a két embert, aki képes belemenni egy olyan fogadásba, hogy gyakorlatilag a másik érzelmeivel játszon. És én szerintem ez önmagában nagyon undorító, szerintem szégyelje el magát az is, aki a forgatókönyvet kitalálta. Mert ugye miről szólt, aki nem látta a filmet, elmondom, az egyik fél, ugye a nő arra fogadott, hogy ő 10 nap alatt ki tud készíteni egy pasit egy kapcsolatban,
Gratulálok. A másik pedig, ugye a pasi arra fogad, hogy 10 nap alatt el tudja érni, hogy a nő belé szeressen. Megint csak gratulálni tudok. Tehát egyiküknek sincs semmilyen őszinte szándéka, az, hogy ugye nyilván a romantika kedvéért a végén rájönnek, hogy mégiscsak egymást szeretik, amikor ugye lehull a lepel a kakáról ugye? Mert ugye nyilván kiderül, hogy ez fogadás, és hogy ugye meg is drámázzák nyilván, mind a kettő haragszik a másikra, ott akkor a néző nyilván állást kell, hogy foglaljon, hogy vajon kinek van igaza, jelzem senkinek. Tehát nincs joga megsértődni egyik félnek sem, ehhez képest mind a két fél a lelkére veszi, de szerintem itt inkább mind a két félnek nagyon mélyen szégyelni kellett volna magát. Már az elején is. Szóval ez volt az én harmadik helyezettem. Egyébként beletenném a saját gondolatomat itt a közepén, most pont fél úton, hogy rengeteget tudtam volna még rárakni erre a listára, csak én valamiért így a 4-es listáknál megállok, mert szerintem 4 az pont elég ahhoz, hogy a lényeget megértsük. Úgyhogy következzen a harmadik, és a vicc az, hogy ezt a filmet egyébként alapvetően még kedvelem is, de van benne egy rész, és megint a vicc az, hogy a színészeket is kedvelem, de az én második helyezettem az igazából szerelem, és ugye itt most gondolkodhatok, hogy vajon melyik szerelmes pár lesz kipécézettem a sok közül, és nem a gyakorlatilag felesége orra előtt megcsaló főnökről beszélek. Megvan a véleményem a megcsalásról, ezt már egy másik videóban kifejtettem, nem fogom újra. Még csak nem is a főnök beosztott viszony, úgymond házi nyúlra nem lövünk szabályának megsértéséről, mert ezt meg fölösleges fejtegetni, ezt mindannyian tudjuk, hogy ha a feletteseddel kezdesz, mint beosztott, az nem biztos, hogy egy egészséges és egyenrangú kapcsolatot hoz létre. De most ezt tegyük félre. Andrew Lincoln karaktere és Keira Knightley karaktere, aki éppen férjhez ment Andrew Lincoln karakterének legjobb barátjához. Ugye van az a tipikus jelenet, amit biztos, hogy mindannyian ismertek, még azok is, akik nem látták a filmet, amikor karácsony szenteste, ugye Andrew Lincoln, ez rajta is ragadt sok évnyi Walking Dead után is, ilyen módon búcsúztatta előtt a Negant játszó Jeffrey Dean Morgan a sorozatból, hogy ugye maga elé tesz ilyen táblákat, és akkor azon val szerelmet tulajdonképpen a legjobb barátja feleségének. És ott már abban a jelenetben azzal indul a dolog, hogy mondd azt, hogy betlehemesek. Tehát már ott indul a dolog, hogy a házaspár első karácsonyának estéjén a feleség belehazudik a férje arcába tulajdonképpen, mert szívbaj nélkül hazudik neki arról, hogy kicsöngetett. Már ez egy olyan dolog, amit mi úgy szoktunk hívni, hogy vörös zászló. De mondjuk ezen lendüljünk túl, mert mondjuk hajthatta a kíváncsiság, oké. Van ilyen. De amikor gyakorlatilag szerelmet val a legjobb barátja feleségének, a Lincoln játszott a karakter, akinek most ha agyon csaptok, se fogom tudni megmondani a nevét, mert az annyira nem számított ebben a filmben, hogy őt hogy hívják. De szóval én értem, hogy neki ki kellett adni ezt az érzelmet magából valamilyen módon. Na de a lány már tudta. Tehát ő csak olajat öntött a tűzre ezzel a vallomással, ami teljes mértékig fölösleges volt, szerintem. Ráadásul a saját otthona ajtajában árulta el a legjobb barátját. Tehát akinek ilyen barátai vannak, nincs szüksége ellenségekre. És az, hogy a lány utána fut, és konkrétan szájon csókolja, ez innentől fogva egy életre szóló közös
hazugságuk a szerencsétlen férj előtt. Tehát ezzel egy életre lett egy közös bűnük a férjel szemben. Jó, tudom, egy szájra puszi nem olyan oltári nagy megcsalás, de most itt a legjobb barátról és a feleségről beszélünk, akik állítólag szeretik azt az embert. Szóval ez megint egy olyan rész volt, hogy én imádom a színészeket magukat, a jelenet tényleg meg volt alkotva úgy, ahogy, de valahogy nálam nem azt váltotta ki, hogy amit szerettek volna. Tehát mindvégig a Andrew Lincoln karaktere próbált jó fiú lenni, próbálta eltitkolni az érzéseit, próbálta elkerülni a lányt. És akkor a végén, amikor lebukik, és kiderül, hogy miért kerüli a lányt, akkor egy ilyen húzás, ez tényleg egy élethosszig tartó közös titok a férj előtt. Egy közös hazugság lényegében. És így indítani egy házasságot megint nem kimondottan egészséges szerintem. Plusz egy titok akkor maradhat titok, most ezt nem tudom melyik nálam okosabb ember mondta a történelemben, hogy két ember titka akkor maradhat titok, hogyha az egyik halott. És az első helyezettem mindezek után, na vajon mi lehet? Hát innen is látszik, hogy mekkora boomer vagyok. Én még emlékszem arra a filmre, aminek a magyar fordítása egyébként úgy hangzott, hogy a csaj nem jár egyedül. Tehát aki a korosztályom, az emlékezhet, ugye Freddie Prinze Jr. tündöklése volt ez a film, tulajdonképpen akkor lett ő Hollywood nagy fő szívtiprója, utána filmeken keresztül még az is maradt. De ez volt az első olyan film, amiben tényleg ő volt az álmaink pasia, ugye a középiskola menő gyereke, az alfahím. És itt megint ugye az a klasszikus fogadás, hogy bárkiből bárkirálynőt tud csinálni, volt a történet lényege. Nem spoilerezek, a film majdnem 20, legalább 20 éves, szerintem már több is. Jóval több, mint 20 éves, ha jobban belegondolok, 90 akárhány. És hát ugye ez is onnan jön, hogy ugye az iskola sztárpárja szétmegy, és így gondolják megoldani a lelki problémáit a srácnak, mivel a barátnője négy középiskolai év után, ami egy borzasztóan komoly kapcsolat, ugye a középiskolai év az amerikaiaknál, az általában szinte már biztos, hogy akkor ők házasodni fognak. Ez mai napig egyébként nagyon sokszor hallani, hogy az egész középiskolában végig, ugye akik együtt vannak, azok nagyon gyakran az érettségi után össze is házasodnak, mert ugye náluk nem úgy van a főiskolai rendszer, mint nálunk, hogy tanulhatsz, ha akarsz, hanem úgy van, hogy tanulhatsz, ha van rá pénzed. És így aztán nagyon sokan az érettségi után a munka és a családalapítás világába csöppennek bele, de most ebben nem menjünk bele. Tehát ez a kapcsolat, amire ő úgy számított, hogy majd ez így fog történni, ez véget ért, és kipécézik az iskola úgymond loser lányát, akiről semmit a világon nem tudnak, és belőle kell neki határidőre bálkirálynőt faragni. Na és akkor megint visszatérünk ide, hogy a nagy átalakítás. Mert ugye az elején ott próbálja megismerni a szokásait, próbál a bizalmába férkőzni, talán meg is kedveli egyébként a lányt, de amikor az első olyan jelenet van, ugye amikor lesétál Rachel Lee Cook a lépcsőn, és hirtelen látjuk ott Freddie Prinze Jr. karakterének a szemében, hogy hű, azt a mindenit, hogy mekkora, és ott már az egy romantikus pillanat kéne, hogy legyen. Én akkor mondtam azt, hogy mi van? Tehát eldobod a szemüveged, a szokásos ruháid helyett, amiket hordtál, ezeket a bő, kellemes, kényelmes ruhákat, amik a te kedvenceid voltak, eldobod, fölveszel egy tapadós szűk rucit, meg levágod a hajadat, és hirtelen te leszel a bombanő.
Tehát ez megint annyira olyan mértékig taszító az én számomra, sőt mondhatni gusztustalan, hogy szégyelje magát, aki ezt a forgatókönyvet így megírta, hogy tényleg onnantól, hogy eldobod a szemüveget, pláne én, mint szemüveges, hogy eldobod a szemüveget, és már is ott a bombanő előtted. És akkor az én korosztályomból nem hiszem, hogy kevesen kezdték el szégyelni szemüvegességüket, vagy vágatták le a hajukat ezután a film után, mert ugye ez egy nagyon nagy film volt a maga idejében, annak idején, tehát ez a tinédzserkorunk egyik legnagyobb, leghíresebb romantikus filmje volt. Ezzel indult be úgymond a tini románcoknak a sora, ezzel a filmmel, meg az akkortájt kijött hasonló gyönyörűségekkel, de ezt önmagában megint egy borzasztó undorító dolognak tartom, és itt visszakanyarodnék megint a Grease-re, ami ugye ott a lány magától döntött úgy, hogy változtat magán, itt viszont gyakorlatilag a főszereplő lányunkat beleerőszakolják egy olyan szerepbe, ami nem ő. És ettől lesz ő kívánatos, nem csak a főszereplő pasi számára, de még ráadásul innentől még a főszereplő pasi full ellenszenves haverja is rá akar mászni, aki az egész fogadást kitalálta. Tehát itt aztán már halmozódik a szégyelje magát, aki ezt kitalálta a dolog nálam, mert szégyelje magát, aki ezt kitalálta. Hát persze nyilván itt is ugye muszáj a végének happy endnek lennie, de mondjuk itt annyit azért a forgatókönyvíróknak a javára írnék, hogy a lány nem teljesen hülye. Azért. Tehát ő azért úgy nyilván megvan a dráma, amikor kiderül, hogy fogadásból foglalkozott vele a srác, meg minden, de na, mindegy, hagyjuk. Szóval itt nem a végéről van szó, mert nyilván minden egyes romantikus komédiának, minden egyes romantikus filmnek mindig happy end a vége, és mindig az a vége, hogy szerelmesek és egymásra találnak és csók. De az, hogy mi lesz másnap, vagy mi lesz egy héttel később, amikor kiderül, hogy tulajdonképpen mégiscsak szemüveges az a lány, vagy mégiscsak mintatanuló, vagy mégiscsak nem egy exhibicionista ribi, aki aztán minden buliban ott van. Ez valahogy a történetekben már nem szokott belekerülni. Tehát tényleg az egy nyári szünettel későbbet itt is megnéztem volna, és tudjátok, hogy mi a legfelháborítóbb, amiért ezt a filmet a legelejére raktam az első helyre? Hogy megcsinálták, én nem tudom pontosan, hogy hány éve, de most így a 20-as évek elején, megcsinálták ugyanennek a fordított verzióját, amikor fogadásból egy lány egy fiút változtat át rá ugyanezen az elven, hogy ő bárkiből bárki ráj tud csinálni alapon. Csak itt most már ugye a kor gyermekei vagyunk, és nem az alfanőstényről van szó, hanem ugye nyilván egy TikTok, vagy nem is TikTok, hanem akkor még, hát akkor ez még egy régebbi film, egy Insta influencerről, és ő választ ki egy srácot, akit, hát neki választanak a barátai egy srácot, akit ugye át kell formálnia x idő alatt, és népszerűvé tenni, és én azt mondtam, hogy én ezt nem hiszem el, de komolyan. Tehát itt is ez a levágatom a hajamat, eldobom a ruhákat, amiket szeretek, és amik egyébként tükrözik a személyiségemet, és már is menő Jenő vagyok. Ez nem jó. Tehát ha nézik olyanok a videómat, akik esetleg ebben a korban lelezzenek, hogy még így fiatalabbak, mint én, aki tényleg már egy igazi boomer vagyok, hogy ilyen filmekre emlékszem, de akár a saját nézőimnek, akik ugye még nem túlélők, hanem még az áldozati státusban vannak, ez nem jó, ez nem szerelem, ez nem romantikus, amikor valaki mássá kell változnod ahhoz, hogy szeretve légy. Ez nem romantikus, ez nem szerelem. Ha nem vagy jó úgy, ahogy vagy, akkor ne legyél jó sehogyan sem. Na ez lett volna az én top 4-em. Nehéz volt, nagyon nehéz volt kiválogatnom,
mert nagyon sok olyan romantikus film van, ami bicskanyitogató a számomra. Romantikus film. A legtöbb egyébként pont ilyen. Tehát a legtöbb romantikus filmben azért valamilyen szinten a kihasználásról, meg a másik megváltoztatásáról van szó, meg majd, ha ezt csinálod, vagy azt csinálod, akkor elég jó leszel a számomra, de én most ezt a 4-et hoztam, és szerintem így most már értitek, hogy miért nem ez a műfaj az én kedvencem. Na, ennyi lettem volna mára, Babett a fiókból, szombaton 3-tól élő, ezúttal most már egymagam. Remélem, hogy leszünk. És jövő héten pedig egy külön kiadást tervezek, ugye egy halloweeni külön kiadást tervezek. Ha minden jól megy, akkor sikerül is megcsinálnom határidőre. Adatgyűjtésben vagyok most még, de nem ígérem, de megpróbálom. Úgyhogy viszont mára ennyi voltam én, és hát nézzetek filmeket, de ésszel. Ésszel. És mert nem azt mondom, hogy ne nézzétek őket, mert a filmek jók. A film arra van, hogy kikapcsolódj, hogy szórakozz, de azért ésszel, főleg lányok. De a fiúknak is mondom, hogy ésszel kell filmet nézni. Mert ugye mondhattam volna itt ebben a listában tényleg nagyon sok, nagyon sok. Tehát most az, hogy én nem vagyok hajlandó számra venni a szürke akárhány árnyalatát, vagy az alkonyatot, de ott van például az Anyám nyakán, vagy nem is tudom, sorolhatnám. Egy csomó olyan film van, amiben inkább szégyeljék magukat a karakterek, mint hogy azt mondjam, hogy de romantikus. De most ezt a 4-et választottam ki, és gondoltam, hogy ennyi pont elég is lesz ebből a témából, úgyhogy tehát akkor szombaton 3-kor, ha minden jól megy, találkozunk, és szurkoljatok, hogy az adatgyűjtéssel úgy haladjak, hogy a halloweeni különkiadáshoz elég anyagot tudjak összegyűjteni ahhoz, hogy egy normális és értékelhető videót abból össze lehessen rakni. Legyen nagyon szép hetetek, és nagyon szép estétek, ami még marad belőle. Vigyázzatok magatokra, én Babett voltam, vagyok és leszek. Sziasztok!